Hamarosan ismét a színpadon állnak az IT Security iparágnak nagy ágyúi. A Momkult ad otthont a Hacktivity konferenciának és fesztiválnak, amelyet jövő hétvégén rendeznek majd meg. Minél jobban költözünk be a kibentébe, annál fontosabb, hogy ezzel a témával foglalkozzunk. Ha összehasonlítjuk, hogy 10 évvel ezelőtt hányszor vásároltunk mondjuk online vagy webshopban, és hányszor használtunk készpénzt, akkor egyértelműen látszik, hogy egyre többet veszünk igénybe digitális szolgáltatásokat, és ennek megfelelően ezek egyre nagyobbak, egyre bonyolultabbak, egyre több ember fér hozzá, és egyre több pénz van benne, innentől kezdve mindent vonz magával, ami a pénzzel jár, a bűnözőket is. Rengeteg szakértő jön, mind az üzleti életből, mind pedig azok az emberek, akik pusztán csak érdeklődnek az IT-biztonság iránt, és szeretnének még többet tudni erről. A meghívottak köre igen népes, az iparág teljes spektrumát lefették a szervezők a meghívottakkal és a látogatókkal, de vajon kik is ők valójában? Biztonsági szakértők, kutatók, nagyon sok diákot és egyetemi tanárt hívtunk, és a szakmában dolgozó szakemberek itt szerezhetnek új tudást. A rendezvény hatalmasat fejlődött az elmúlt 16 évben, olyannyira, hogy ez az esemény Közép-Kelet-Európa legjelentősebb IT-biztonsági fórumává vált, de ehhez egy hosszú út vezetett. Az első évben Tatabányáról indult, és egy hétvégi klub volt igazából, és innen nőtte ki magát, több helyszínen volt, immáron 9.-10. éve van a Momkultban. A konferencia különlegessége a látogatókban rejlik, annak a vegyességében, színességében, és az ott bemutatott technikák, új tudás egyediségében, frissességében. Ebben a szakmában nagyon fontos, hogy az ember minden évben frissítse az eddig megszerzett tudását, új trendeket, új technológiákat tanuljon, de nagyon fontos az is, hogy a szakmai kapcsolatait ápolja, építse. De mit is értünk IT-biztonság alatt? Minden dolgot gyakorlatilag, amit már igénybe veszünk vagy használunk, nincs olyan ember, aki ne találkozna az életében. Ha nem is aktívan ő maga, de a szolgáltatások, amiket igénybe vesz, azoknak mindenféleképpen valamilyen formában IT-biztonsággal, IT-securityval meg kell felelniük. Most megtudjuk, milyen kárunk származhat nekünk felhasználóknak abból, ha valaki jogosulatlanul fér hozzá levelezésünkhöz vagy számlaadatainkhoz. Az elmúlt években Magyarországon is volt olyan botrány, amikor valaki talált valamilyen sérülékenységet, de egyrészt a korából, másrészt amiatt, hogy nem volt birtokában bizonyos információknak, nem jó irányba vitte ezt a történetet. Azért is fontos, hogy az ember eljöjjön egy ilyen konferenciára, hogy találkozzon hasonló szakemberekkel, meghallgasson történeteket, és pontosan lássa, hogy milyen utakon lehet egy hibát például bejelenteni, eljutatni a gyártóhoz, hogy kell viselkedni egy-egy ilyen hibával, és hogy nem kerül az ember bajba, és esetlegesen, hogy lesz ettől híres a jó értelemben. A Hacktivity komolyan veszi a vezetőfórum szerepét a régióban, és katalizálja az érintett területek kommunikációját, terepet adva egy további együttgondolkodásnak. Minden évben 50 egyetemi, 30 hallgatót és 20 oktatót, adjunktust, professzort hívunk meg, és ezzel próbáljuk elősegíteni az egyetemek és a szakma mielőbbi integrációját, hogy aki már az egyetemen még csak ott van, hogy most már mindjárt befejezi a tanulmányait, az találkozzon a szakmával, eljöhessen egy ilyen konferenciára, hallhasson ilyen előadásokat, és a tapasztalatok alapján igen magas íven szokták ezután folytatni a pályájukat, mert sokkal gyorsabban tudnak csatlakozni a szakmához. A belépéshez mindenki kap egy futurisztikus kinézetű hardware eszközt, amellyel a szervezők célja, hogy a szoftveres megoldások mellett ismét ráirányítsa a figyelmet a hardverekre, amely számos érdekes funkcióval is bír. Van rajta infravevő, infraadó, ami azért nagyon jó pofa, mert mondjuk tévét lehet vele kibekapcsolgatni, és le lehet másolni mondjuk egy tévétávirányítónak a kódján, tehát azonnal egy infra másolót is létre tudunk vele hozni. Vannak rajta érintőgombok, van rajta 6 darab RGB LED, tehát ezek minden színt ki tudnak magunkból adni, egy kicsi kijelző, és itt a hátoldalán van egy ESP32, ami MicroPython fut, aminek a lényege igazából annyi, hogy
nagyon sokan vannak, akik Pythonban tudnak programozni, ez egy elég egyszerű script nyelv. Ezt az eszközt, ezt Pythonban lehet vezérelni. Rákötjük a számítógépre, és innentől kezdve azonnal meg lehet írni rá a programot abban a nyelven, amit egyébként már nagyon sokan használnak és szeretnek. Tehát ez teremti meg azt az egyszerű lépést, amitől ezt az egészet el lehet kezdeni vezérelni.